Start előtt a szőregi handicap, jól ugrott ki az egész mezőnyag géből az indítás után Kamaftu, valamint Nobleg Room 2-ös vezet Makkásszal együtt. Rumszáj szegény nagyon-nagyon nem akar lábra kapni, és Rágalom is borzasztóan gyengén jött el a géptől, amikor oldalak a túlsúlyos végén vannak 1000 méterrel a vége előtt, vezet Makkász. Makkász, Nobleg Room, ott van egyelőre Ultra Lady, jó pozícióban, Amokka is nagyon jól jön, illetve Kamaftu színeit látom mögöttük, Tyrannus, és rendes a további során. Nexus nagyon gyengén kezdett, és két ló van már csak mögötte, Rumszáj, valamint Rágalom. Amikor már csak mint egy olyan jó 700 méterünk lehet hátra a célig, továbbra is 3-4 ló borzasztóan erősen megy ott elől. Makkász vezet mellette, Nobleg Room, Makkász, Nobleg Room, legkívül Amokka, fú de könnyen jön még Amokka. Negyedik pozícióban Ultra Lady, majd Kamaftu a további során. Makkász Barabás Judittal elsőként a 400-as táblánál. Mögötte 2-3 hosszal jönnek a többiek, Nobleg Room vezetése belül, Kamaftu próbál zárkozni, borzasztóan jól tartja még mindig magát Amokka, illetve jól zárkozik Ultra Lady, és jól jön Tyrannus is, amikor a távoszlophoz érnek a telivérek, és az élen továbbra is Makkász. Makkász folyamatosan tudja növelni az előnyét. Makkász, Amokka, valamint belül Kamaftu zárkozik nagy lendülettel, de Makkász alig fogják utolérni. Makkász nyeri a versenyt Barabás Judittal, ez a szőregi handicap, annak 10. futama. Mögötte érkeznek Reka István lovai, a végén Tyrannus megérkezik, valószínűleg Kamaftu, Tyrannus és Amokka vannak ott célfotóban.